Demeter Viktor a legjobb masszőrök egyike, ezért is kerestük fel újpesti szalonjában. A masszírozást a középiskola elvégzése után kezdte. Amikor leérettségiztem, hát az nem sikerült annyira jól. A csajok, a bulizás és stb. Következményeképpen nem vettek föl magyar és töri szakra, ahogy terveztem, és indult egy ingyenes gyógymasszőri képzés, amiből én nem gondoltam annak idején jövőképet. Egyszerűen csak elmentem rá, hogy érdemes elvégezni és valamit csinálni egy évig. Aztán amiközben a gyakorlat zajlott egy szociális otthonban, akkor rájöttem, hogy ezt meg is lehet szeretni. Amikor így a gyakorlatot befejeztem, utána én minden más csináltam, csak nem masszíroztam, hivatalosan. Elmentem jobbra-balra értékesítőnek, animátornak, tehát mikor mi. És közben az egyik barátom, Csaba barátom úgy gondolta, hogy meg kell nekem fogalmaznia, hogy mégis miért nem csinálom azt, amihez értek, és egyébként jó kezem is lenne hozzá. És ahogy így megfogalmazta, egy nap rosszul éreztem magam a nyugdíjpénztári értékesítő munkámban. Hazamentem, és rájöttem, hogy nyitunk egy szalont. Ez 2011 olyan márciusa körül volt, és júniusában ki is nyitottunk. Viktor folyamatosan képzi magát. Gyógymasszőri végzettségem van, emellé lett azóta kismama masszázs, cellulit masszázs, ugye ez a narancsbőr elleni fogyasztó masszázs, illetve aromaolajos masszázs képzésem is voltam. Ez még fokozódni fog később. A fiatalember vendégköre mindig bővül. Én úgy érzem, hogy finomabb és érzékenyebb, valahogy másképp áll a dolgokhoz. Megkérdezi többször, hogy mi az a rész, amit szeretnék jobban kihangsúlyozni, tehát mindig más és más. Egy 3 napos kirándulás után nyilván a vádliaim, tehát akkor a alsó testrészemet, ott van a hangsúly, ha meg nem, akkor meg egy ilyen kellemes, frissítő gyógymasszázs. Masszírozáskor Viktor érzékenyíti a vendégeit. Leginkább arra, hogy én magam is egy egyszerű, átlagos ember vagyok, attól függetlenül, hogy vakis, az semmiben se nem gátol, se nem ad pluszt. Tehát egy teljesen normális életet élek, és ezt szokják meg, és ez az, ami nekik egy teljesen normális dologgá válik.